Szóval, ha péntek, akkor melegítőbe vagyunk. Most reggeliztünk, és reggeli gyakorlatokat végzünk, és beszélgetünk mamival. Igaz, Benji? Mondasz valamit? Jó volt a reggeli, ez azt jelenti? Igen. Finom volt. És ma szépen süt a napocska. Igaz? Igen. Kimegyünk sétálni? Jössz a mamival? Jössz a mamival? Igen, kimegyünk sétálni. És hol a Benjinek a másik keze? Hol a másik keze? Eltűnt? Hol ez a híres mosoly? Benjamin? Hol ez a híres mosoly? Mosolyogj egyet a mamira. Na, hol ez a mosoly? Hol ez a híres? Nincs mosoly, elfogyott. Elfogyott. Na, Benjamin. Benjamin.